jó színészek játszották, és tartalmas darab volt. Köszönöm. Egy fél pillanatra megállíthatom. Hogy tetszett az előadás? Hát, még gondolkodom rajta. Jó napot! Legyen kedves megállni egy picit nekünk. Hogy tetszett az előadás? Itt azt mondták az előbb, hogy gondolkodni kell rajta, hogy tetszette vagy sem. Én azt hiszem, hogy ezen nem kell gondolkodni. Nekem nagyon tetszett. Nekem nagyon tetszett. Színészi alakítás is, a darab is, a rendezés is fantasztikus volt. Úgyhogy részemről el vagyok ragadtatva. Elgondolkodtam. Tehát. Min kell elgondolkodni? Milyen az ember, mire képes, mit hoznak ki belőle a törvények, illetve a helyzet. Nekem így hirtelen erről szólt, és egyébként tetszett, de nem még mindig gondolkozom. El kell menni sétálni? Hát igen, muszáj lesz. Miben tetszett? Miért tetszett? Úgy gondolom, hogy nagyon mai és nagyon aktuális. Nagyon jók voltak a színészek, és érdemes volt ezt a darabot ide beválogatni. Szövegében volt mai? Igen, szövegében és előadásmódjában. Köszönöm. Épp az előbb mondtam, csak megismétlem magamat, hogy az első részt azt olyan altatónak tartottam, és utána jött, mint hogy a Duna lassan hömpölyök, és utána a második rész az szinte vízesésszerűen zúgott az emberre. Ez az én véleményem. Nagyon és végeredményben? Nagyon nyomasztott, nagyon komoly, nagyon elgondolkoztató ez az előadás, és remek színészekkel. Élmény volt. Miért gondoljátok úgy, hogy ki kell maradni a véleménynyilvánításból? Nem tetszett? Hogy is mondjam? Az őszintét. Kicsit unalmasnak találtam az elejét, én magam, de utána a cselekmény azért beindult, az tetszett. Talán késő volt ez az időpont, amikor kezdődött az előadás, legalábbis számomra. Mit üzednél a rendezőnek, vagy a színészeknek, ha megtehetnéd? Sok sikert munkájához. Mi lehet?